Tisztelettel és szeretettel üdvözlök mindenkit. A mai beszélgetés címe a nem létező emberiség, vagy kérdésként feltéve, van-e olyan, hogy emberiség, és hogyha igen, akkor miért nem? Mi érintettük már ezt a kérdést is többször, és az elmúlt alkalommal meg is ígértem, hogy azért érdemes lenne egy önálló beszélgetést is szánni annak a kérdésnek, hogy was ist das emberiség. Ha az utca emberét megkérdeznénk, hogy uram megmondaná, hogy mi az emberiség, és akkor valószínű az emberek abszolút döntő többsége értetlenkedve nézne ránk, hogy micsoda ostoba kérdés, hát mindenki tudja, hogy mi az emberiség, hát, és akkor valószínű, ha becsületes, akkor bevallaná, hogy azért nem annyira kézenfekvő a válasz erre a kérdésre, hogy mi is az, hogy emberiség. Még inkább elgondolkodható az, hogy a lexikonokban általában magát ezt a fogalmat, hogy emberiség, hiába keressük, mert természetesen olyan szócik, hogy ember, az van, és arról a hatalmas terjedelemben írnak a lexikonok. Például a Wikipédia, ugye a legismertebb interneten elérhető lexikon, amely egyébként szintén ilyen egyszerűen intézi el a dolgot, olyan, hogy emberiség címszó, olyan nincsen a Wikipédián, csak az van, hogy ember, és persze az rendkívül részletes, ott is igen nagy terjedelmű, és az elején mindössze annyit közöl, hogy az emberek összessége az az emberiség. Hát igen, kétségtelen, logikailag hibátlan ez a mondat, csak a szó szoros értelmében semmit mondó. Valóban ilyen egyszerű lenne a válasz erre a kérdésre, hogy hát az emberiség az nem más, mint az emberek összessége. Maga a fogalom természetesen a nyugati civilizációban született, a modern nyugat szellemi terméke. Hát nagyjából akkoriban keletkezett, ugye a reneszánsz idején, amikor a humanizmus is, és ugye hát az emberiség és emberiesség az nem csak a magyarban nagyon hasonló egymáshoz, hanem a latinban, illetve a nyugati nyelvekben, franciában, az angolban. És hát ezért érdemes lenne azért eltöprengeni azon, hogy hát először is, hogy van-e olyan, hogy emberiség, ezt már néhányszor kifejtettem, hogy az én munkahipotézisem az, hogy nincsen olyan, hogy emberiség, soha nem is volt, ma sincsen, látványosan nincsen ma, és hát ahogy ez kinéz, nem is lesz, sőt egyre kisebb az esélye annak, hogy valaha is lehessen olyan, hogy emberiség. Nagy kultúrák vannak, illetve hát egyre több jel utal arra, hogy inkább csak voltak olyan nagy kultúrák, amelyek hát vagy nem is tudtak egymás létezéséről, például az amerikai nagy kultúrákról semmilyen fogalmunk nem volt, mint ahogy persze nekik se rólunk, illetve állítólag, ugye van ez a cargo kult elmélet, és állítólag az aszték birodalom uralmi elitje ennek vált áldozatául, hogy néhány száz évvel a spanyolok érkezése előtt megfogalmazódott valami olyan szellemi várakozás az aszték birodalom uralmi elitjeiben, hogy az istenek, akik valaha persze a földön az emberekkel együtt laktak, csak aztán valami konfliktus keletkezett, szóval az istenek visszatérnek, és szakállasok lesznek, meg csillogó ruházatot viselnek, ugye ezek a vértek, távolról is tudnak ölni a lőfegyver, és hatalmas csónakokon, elképzelhetetlenül hatalmas csónakokon, vagyis hajókon érkeznek, tehát hogy a spanyolok
tulajdonképpen megmagyarázhatatlan, pontosabban Cortez megmagyarázhatatlan, brutális erejű győzelme, hogy 160, maximum 200 emberével megsemmisítette egy 250 ezres hadsereget, és lényegében néhány év alatt romba döntött egy év iránt, ahogy Oswald Spengler is írja, az akkori nyugaténál sokkal-sokkal magasabb szinten szervezett és komplexebb birodalmat, tehát ha a nagy kultúrák minőségét össze tudjuk mérni, az azték birodalom, akár csak az inka birodalom is messze-messze az akkori nyugat fölött állt, ahogy Spengler fogalmaz, mondjuk 5. Károly nem is álmodhatott olyan szervezettségű birodalomról, mint ami az asztékoknak volt, mégis lényegében egyetlen emberélet hossza alatt totálisan megsemmisítették, szellemileg is, úgyhogy 100 év múlva az inkák, az asztékok leszármazottai már nem is emlékeztek arra, hogy ők egyáltalán kicsodák, zárójelbe zárva, de térjünk vissza, ennyit az emberiesség, és hát ugye 60 év alatt 25 millióról 1 millióra csökkent az azték birodalom lélekszáma, tehát úgy nagyjából el lehet képzelni, hogy mi minden játszódhatott le azokban a szörnyű évtizedekben. Tehát így kezdődik a humanizmus, és az emberiesség, és az emberség, az emberiség fogalmának létrejötte a nyugati társadalomban. Érdemes még egyszer összefoglalni azt a nagyon lényeges mozzanatot is, és azért, mert a fehér ember katasztrofálisan rosszul védekezik mindazzal szemben, amit kétségtelenül elkövetett, és ezért érdemes visszatérni arra valamire, amit ugye nagy földrajzi felfedezésekként ünneplünk. Ez egy eufémisztikusan meghamisított kifejezés, ami arra utal, mintha a fehér embert, az európai magát kereszténynek vélő, régen nem volt már az, akkor sem, tehát az európai fehér ember tudásvágyát jelezni az, hogy a világ felfedezése. Tegyük mindjárt hozzá, hogy a világ, ha erről demokratikus népszavazást rendeztek volna, nagy valószínűséggel nem elválaszolt volna arra a kérdése, hogy akarja-e, hogy a modern nyugat civilizációja őt felfedezze. Bal sejtelmei aztán be is igazolódtak. Akkoriban azonban meg nem volt divat demokratikus népszavazásokat tartani. Tehát a világ felfedezése mögött nem a tudásszolmi, hanem sokkal inkább az arany iránti éhség volt az alapvető hajtóerő, és ennek volt egy nagyon egyszerű és logikailag könnyen belátható oka, a kialakuló kapitalizmus számára a tőke felhalmozás döntő fontosságú eleme volt a csere intenzitásának rohamos gyorsaságú fokozása, exponenciális fokozása. A cseréhez azonban csereeszköz kell, magyarul pénz, vagy általános egyenértékes, és akkoriban ezt kizárólag az arany tudta volna eljátszani, csak Európa geomorfológiailag nagyon kevés aranyjal rendelkezik, és annak a kevés aranynak is legalább a 60%-a a Kárpát-medencében, a Kárpátokban volt található, így aztán az is teljesen érthető, hogy miért kellett satukba szorítva szétroncsolni és megsemmisíteni a Szent Korona szakrális történelmi Magyarországát, mert útban volt a nagy nyugati birodalom és a nagy keleti birodalom, tehát ugye 5. Károly, illetve unokája Ferdinánd és Nagy Szulejmánnak nagyon útban volt Magyarország, már csak azért is, mert mind a kettőjüket surprise, surprise, vagy surprise, surprise, ahogy az amerikaiak megfegyelmeztek azzal kapcsolatban, hogy ezt nem surprise-nak kell ejteni a meglepetést, hanem surprise-nak amerikaiul. Szóval semmi meglepő nincs abban, hogy ebbe a satuba belepusztult a történelmi Magyarország, mert hiszen a satú mindkét pofáját ugyanaz a nem létező, de nagyon is létező globális pénzhatalmi rendszer ügynök hálózata finanszírozta már akkor is meglepő módon. Tehát minden áron aranyra volt szükség, és mivel ezzel Európa nem rendelkezett, ráadásul a kelettel kialakuló kereskedelem Indiával és Kínával
kialakuló kereskedelem még azt a kevés aranyat is kiszívta Európából, hiszen különösen Kína, de India semmiféle egyéb cseréeszköz nem fogadott el, csak aranyat azokért a különleges árukért, amelyeket az európai uralmi elit csak onnan tudott beszerezni, tehát a porcelán, a selyem, a különleges fűszerek, amelyeket aranyáron, a szószoros értelemben aranyáron értek, és ez még tovább szívta ki az aranyat, tovább bonyolította a helyzetet az, hogy az oszmán-török irodalom felemelkedése a szárazföldi utat teljesen elvágta, és ez arra kényszerítette a nyugati embert, amire azt megelőzően épp elmélyű ember nem vállalkozott volna, hogy neki vágjon a végtelen világtengereknek, abban a reményben, hogy nyugat felé is elér. Hát kezdetben úgy gondolták Indiában, meg Kelet-Ázsiában, de a dolog lényege az, hogy tehát amiből kevés van, annak egekben nő az ára, és az arannyal is ez történt, és olyan szintre nőtt az arany iránti éhség, ami a szószoros értelmében meg nem gondolt gondolatként mindenre, a szószoros értelemben mindenre képessé tette az európai fehérembert, és mivel az itáliai bankárok, meg a fuggerek hát több száz százalékos haszonnal vagy kamattal adtak kölcsönt ilyen hát meglehetősen kockázatos utakra, így teljesen érthető, hogy fel sem merült annak a lehetősége, hogy valami tisztességes alkú keretében jusson hozzá az aranyhoz a nyugati ember a felfedezett civilizációkban. Az a brutalitás, amivel tehát eszelős erővel kifosztotta és megsemmisítette ezeknek a kultúráknak a döntő többségét, mint ezt a két nagy kultúrát Latin-Amerikában, az azték és inka civilizációt. És hát a fehér ember, ahogy említettem, katasztrofálisan rosszul védekezik, ugyanis ez mind megtörtént, ezt mind be kellene vallani, ezért hát természetesen azon nemzetek fiainak, ez döntően Nyugat-Európa, tehát az az 5-6 nemzet, aki ezt véghez vitte, ezt be kellene ismerni, el kellene fogadni, nekünk pedig aztán a világon semmiféle szolidaritás nem kellene vállalni velük, már csak azért sem, mert minket is gyarmatként, sőt, hát Magyarország esetében megsemmisítendő, felszámolandó perifériaként kezeltek minket. Tehát ilyen értelemben abszolút semmiféle közösséget nem kellene vállalni mindezzel, mindezt el kellene beszélni, csak utána azt is hozzá kellene tenni, hogy most már tudjuk, mi európai fehér emberek, hogy erre a szörnyű tetre az a bizonyos nem létező világerő kényszerített minket, aki cinikusan röhögve, a haszon természetesen az övé lett, aki cinikusan röhögve fegyverként használta a fehér embert, majd miután, ugye erről többször beszéltünk, majd miután sikeresen kifosztotta és szétroncsolta a világ többi részét, ezekből a roncsokból csinál most, migráncsokból, meg Black Lives Matter, meg Vogue, meg Cancel Culture, tehát abszolút ugyanaz a világerő, most a fehér embert fegyverként használta, szétroncsolta a világot, és ezekből a roncsokból, tehát ebből a veszélyes hulladéktömegből, mint amilyen mondjuk a Black Lives Matter, meg a többi ilyen csinált mozgalom, azokból készít fegyvert a fehér ember maradékának a totális felszámolására, ögyes, mondhatnánk, a régi vicc hősével szólva. Tehát az a valami, amit azóta emberiségnek nevezünk, az ennek a katasztrofális örvénylésnek, és aztán hasonló brutalitással fosztotta ki, megsemmisíteni, hál' Istennek nem tudta, mert annál azok sokkal mélyebbek és erősebbek, Kínát és Indiát, egész biztos, hogy a világtörténelem leggigantikusabb erőforrás szivattyúját szerelte. Hát Indiára már a 18. században, aztán Kínára a 19. századtól kezdve. Az, hogy ez a két nagy kultúra nem csak, hogy nem volt megsemmisíthető a modern nyugat, illetve hát ezen nem létező
világerő által, aki fegyverként használta a nyugatot, a modern nyugatot. Az, hogy nem volt megsemmisíthető, az annak köszönhető, hogy a szakrális gyökérzetük sokkal mélyebb a, hát a nyugatén áll egészen bizonyosan, és ezért hát valahogy átvészelték. Mindezt, hogy megmaradt ez a szakrális talapzat, az a következő évszázadban fog kiderülni, tehát hogy visszatér-e Kína és India. Ami a gazdasági erejüket illeti, az nem is kérdés, hogy visszatérnek, hiszen 60%-os részesedésük volt a világgazdaságban 2000 éven keresztül, ez 200 év alatt a nyugat lenyomta 6%-ra, na de ma újra 25 és 30% között vannak, és könnyen lehet, hogy egy 30 éven belül újra 60%-át fogják adni a világgazdasági erejének. De hogy aztán szakrális kultúraként jönnek el vissza, ennek hát nem nulla az esélye, de rendkívül kicsi, és ez azt jelzi előre, hogy a nyugat azzal, hogy végzetes, hát ha jó hiszeműek vagyunk, azt mondhatnánk végzetes tévedésként, de valójában végzetes bűnként összenyitotta a világot, annak érdekében, hogy kifoszthassa és javarészt felszámolhassa a nálánál egyébként sokkal kifinultabb nagy kultúrákat, ahhoz létre kellett hoznia eszelős brutalitással azt a valamit, amit aztán párás szemekkel azóta is emberiségként kell ünnepelnünk, az a zavaros katyvasz, amelynek brutális, önpusztító örvénylése itt van szerencsénk. Most például ugye a múltkor említett három folyamat, a migráció, a klíma és a vírus hamis tematizációs és hamis értelmezési keretbe helyezett gyilkos fegyvereivel, mert ezek mind gyilkos fegyverek, annak a valaminek a felszámolására, amit átmenetileg formálisan akár emberiségnek is lehetett volna nevezni. És aztán hát a végső összefüggése ennek a kérdésnek, amit szintén többször említettünk, ez a mai beszélgetés valóban inkább szintézise, mint annak, amit különböző beszélgetésekben már jó néhányszor említettem, csak mivel változatlan, azért kell időnként ismétlésekbe bocsátkoznom, elnézést kérek mindezért, mert ez az egyik döntő fontosságú eleme ennek az egész kérdéskörnek, hogy az van hazudva nekünk, hogy létezik olyan, hogy emberiség, holott ilyen nem is létezhet, egymástól elkülönülő, és egymással hát önként vállalt minimális érintkezések esetleg elképzelhetők, de az a természetes létformája az embernek, hogy nagy kultúrákban létezik, és hát tisztelettel tekint más nagy kultúrára, de számára a világegyetem annak a nagy kultúrának a lételméletén, létértelmezési logikáján alapszik, ahová ő tartozik, és nem kívánja ezt a létértelmezési logikát, és az erre épülő létszerveződési rendszerét másokra rákényszeríteni. Tehát ha úgy tetszik, rendkívül liberálisak ezek a szó legnemesebb értelmében, ezek az ősi kultúrák, szemben a mai liberálisokkal, akik hát nevükkel ellentétben totálisan szembe mennek mindennel, ami türelem, szelítség, alázat, amiből kellene, vagy amelyeknek kellene következni. Ezeknek összefoglaló neve a szeretet. És az a valami, ami ma büszkén magát liberalizmusnak nevezi, az ennek a totális lételméleti ellentéte, már mint annak, amit szeretetként ismerünk, és amelynek talán legfontosabb jellemvonásai a türelem, szelítség, alázat. És végül, amit tehát többször említettünk, hogy egyre inkább kiderülni látszik, hogy ez a valami, amit népességrobbanásnak nevezünk ebben a három évszázadban, a 19., 20. és a 21. században, az valójában egy mesterséges biomassa tömeg legyártása, tehát az emberiség normális létszáma legfeljebb néhány százmilliót tehet ki, mint ahogy annyi is volt évezredeken keresztül, amikor ezek az elkülönült nagy kultúrák léteztek.
Ám ez az összenyitás és a végzetes tévedése vagy bűne a modern nyugatnak és a mögötte meghúzódó nem létező világerőnek, hogy létezhet olyan, hogy emberiség. Egyébként az összenyitás alapvetően azért kellett, hogy egyneművét homogenizálja a világot, vagyis könnyebben kifoszthatóvá tegye. A tőke egyébként valóban szereti azt, hogyha a tőke tartozékai, leginkább az engedelmes munkaerő és fogyasztóerő állatok koncentráltan egy térben helyezkednek el, mert akkor alacsonyak a tranzakciós költségek, ez teljesen logikus. Tehát az, hogy össze kellett terelni a kulturálisan is, meg térben is össze-vissza kóborló, de egyébként engedelmességre kényszerített, a nyugat által engedelmességre kényszerített munkaerő és fogyasztóerő állatokat, ez a kapitalizmus legbelső logikájából származik. Ezért duzzasztja fel 100 millióról 10 milliárdra az emberiséget, kizárólag csak azért, mert ez az engedelmes biomassa teszi lehetővé számára azt a brutális kifosztást, amelynek eredményeként létrejönnek azok az erőforrások, amelyekből megvásárolja a legjobb agyakat, beindítja a technoevolúciót, ami teljesen feleslegessé teszi az embert, még annál is, még azt a létszámot is, ami mondjuk a nyugatias modernitás előtt volt. Tehát az emberiség valójában egy kényszerítő passz, egy néhány száz évig, maximum 1000 évig létező kényszerítő passz, ami kizárólag azért kell, hogy engedelmes munkaerő és fogyasztóerő állatok biomasszájaként azt a profitot produkálja, amiből be lehet indítani azt a technoevolúciót, amiből aztán ez a bizonyos szingularitás lesz, ahol mondjuk 10 000 ember nézi a műszereket, és ellenőrzi a műszereket, és 10 milliárd ember számára is mindent elő tudna állítani, de akkor minek emberiség? Nem is lesz, tehát ez az emberiségnek nevezett biomassa átmenetileg kényszerítő paszként csak azért kellett, hogy létezzen, hogy lehetővé tegye önmaga felszámolását. Az utca emberének erről természetesen nincs, és nem is lehet fogalma, ez a leglényegesebb tabú, de mindegy is már, hiszen nincs, és nem is lehet reflexív viszonya ehhez a kérdéshez. Talán jobb is, hogy tudom, lehangolóan és talán cinikusan is hangzik, de talán jobb is, ha az utca embere erről mit sem sejt, így legalább akkor nem tudja, hogy mit hoz számára a szebb jövő. Köszönöm szépen, hogy meghallgattatok.